Október 22-én a Városi 56-os programsorozat folytatásaként fáklyás felvonulásra emlékezett meg településünk a forradalom és szabadságharc hőseire, ezt követően pedig a PG csoport rendhagyó koncertjére került sor a Művelődési Házban. Sem keresztényi könnyel, hanem hazamenne, felvenni házi papucsát, mint a futballszurkolók a vasárnapi kupamérkőzés után. Túl sok a halott már a stadionban, s az ember csak saját vérével kavalléroskodhat. A magyar vér olyan nagy értéke Európának és a szabadságnak, hogy óvnunk kell minden cseppjét. Azok közé sem tartozom, akik úgy hiszik, alkalmazkodni kell, ha átmenetileg is bele kell törődni a rémuralomba. Ez a rémuralom szocialistának nevezi magát nem több jogon, mint ahogyan az inkvizíció hóhérai keresztényeknek mondták magukat. A legázolt, bilincsbe vert Magyarország többet tett a szabadságért és igazságért, mint bármelyik nép a világon az elmúlt 20 esztendőben. Ahhoz, hogy ezt a történelmi leckét megértse a fülét betömő, szemét eltakaró nyugati társadalom, sok magyar vérnek kellett elhullnia. Ez a vérfolyam most már alvad az emlékezetben. A magára maradt Európában csak úgy maradhatunk hívek Magyarországhoz, ha soha és sehol el nem áruljuk, amiért a magyar harcosok életüket adták, és soha, sehol, még közvetve sem, igazoljuk a gyilkosokat. We'll be right back.
Nehezen szántam rá magam arra, hogy megszólalja. Amikor az első puskalövés elhangzott, kiszaladt a fejemből a vér. Ezért te is felelős vagy. Beszéltél, lázítottál. Hogy fogsz elszámolni a halottakkal? Az utcán szaporodtak a temetésre váró holttestek. Menj ki és fogd le a gyilkolók kezét. Én nem tudom egyszerűen tudomásul venni, hogy a forradalom nincs véráldozat nélkül. Minden elhangzott puskalövés után félig eszelősen azt éreztem, hogy én nyomtam meg a ravaszt. Hiszek az emberi lelkiismeretben, és a vádlottak padjára ültettem magam. Barátai, vállalom a felelősséget. Boldog és büszke vagyok, hogy írótársaimmal együtt, mesterségünknél fogva első hallói és leírói lehettünk a nemzet szavának. A magyar történelemnek ez a legnagyobb forradalma, egyúttal az első győzedelmes forradalom, amióta a magyar történelmet jegyzik. Ez nem egyes emberek, nem politikai csoportok, nem nézetek és vélemények szították és hajtották végre, hanem a nép akarat. Iszonyodva ébredek rá, amit hosszú évek óta csak homályosan éreztünk, sejtettünk, amiről csak fél szavakat tudunk mondani. A csontom velejéig megrendülve csak most tudom lemérni. Milyen halálosan kegyetlen volt az a nyomás, amely a népre nehezedett. Hogy ilyen egységesen felelt rá. Egyetemleges egészében, puszta kézzel a tankok ellen. A suhancok forradalma, mondták. Mától kezdve a suhanc szó szent előttem. Évek óta kétségbeesve figyelem a magyar ifjúságot. Ájultan hallgatott. Október 23-án felállt, és helyreütötte a nemzet becsületét. Megrendülten és tisztelettel megemelem a kalapomat előtte. Úgy, ahogy kívántam, és kértem, és reméltem. 48 ifjúsága után most támadt a hazának egy 56-os ifjúsága is. Két hosszal vagyok, és nem engedlek el, és nem engedlek hozzá, ha jönni akarsz. Két ország vagyok, és nem engedlek el, és nem engedlek hozzá, ha jönni akarsz. Hozzád szólok még, szöges drótot húzom, és lövészár fogatásodok a lelkek alatt. És félek, igen, félek tőlek is. Hiába hullnak el, és kicsik is hull az álling sorsok velem. Yeah.
csarnutka száll, libavirág porzója száll, zöld a rét, az arca sárga, mint 25 éve, mikor leszúrták Galíciába. A seb majdnem halálos volt. Kibírta. Zsellér János volt. Nagy hóhullásban hazajött, és azóta hét határ közt hányódik a szél lova. Néha lepkéknek sír, hogy nem tud gyógyulni soha. Meg kék gyógyítani hazán. Sepphely van a bal oldalán. Országot kék építeni, Zsellér Jánost szépíteni. Ballagna két kis tehene, s lenne egyszer önmagáért, ne csak másokért melege. Udvarára a nyárfa ráhajolna, és úgy dalolna. Országot kell építeni, meg kell szegényt békíteni. Zsellér János sarjútka száll, s libavirág porzója közt integet neki a halál. Sebeihez kéne nyúlni, kár neki sebbel lehullni. Imádkozzék, édesanyám, eltévedtem az erdőbe, s ez az erdő olyan világ nem találni ki belőle. Hát akár beleforgolódok, risszet, rosszat, sok gudoszat a bodalában, tán az égen a csillagok mutatják az igazságon. Úgy találnék már valakit ebben a cudari időben, ki megmutatná az utat, kim pihed a temetőben. Az én megváltatná már valaki ezt az ajos, zűrzavaros magyar világot, hisz az égen a csillagok mutatják az igazságot. Az én megváltatná már valaki ezt az ajzé zavaros magyar világot, hisz az éjjel a csillagok mutatják az igazságot. Ne sírassod, édesanyám, nem veszek el az erdőbe. Kerekedik ez a világ, kitalálok majd belőle. Azért megválthatná már valaki ezt az ajzé zavaros bolond világot, vagy a földön a csillagok tanítsák az igazságot. Azért megválthatná már valaki ezt az ajos, zűrzavaros magyar világot, hazug világot, vagy a földön a csillagok tanítsák az igazságot.